Azt hiszed, hogy ez a matek tudás, ami neked van, ez elég lesz bárhova is, bármelyik egyetemre, hogy felvegyenek, vagy hogy befejezd azt? Hangzott el ez egy mondat, ami örökre beleégett a memóriámba, sőt, még mai napig van, hogy rémálmaim vannak így az iskolapadban a matek órákkal kapcsolatban, de higgyétek el, hogy nem ez határozza meg azt, hogy aztán milyen útra tévedsz, vagy hogy mit fejezel be, mit fogsz aztán csinálni. Itt vagyok én élő példa, ahhoz képest, hogy azt mondták, hogy nem fogok tudni befejezni egy egyetemet, már kétszakos tanár vagyok, és mesterdiplomám is lett. Nem feltétlen kell hallgatni olyan tanárokra, akik már kiégés határán vannak, mert nem is gondolják azt végig, hogy egy gyerekben vagy egy fiatal kamaszban mit idéznek elő egy ilyen mondattal. Én felszívtam magam, és annak ellenére, hogy ilyeneket mondott ez a tanár, próbáltam elkönyvelni magamban azt, hogy igenis képes vagyok rá, és be tudom fejezni, még ha akadályok is vannak előttem. Igen, nehéz volt a matek, de megcsináltam. És emellett sokkal több tantárgy volt, ami érdekelt és lekötte a figyelmemet. Arra nem fordítottam akkora figyelmet, mert hát azok jobban is mentek, de az ember meg tudja ugrani a határait, csak kellő szorgalom kell hozzá, és kitartás és elszántság. Szóval, hogyha ezt a videót nézed is, téged is bántottak valami hasonló mondattal annó, vagy most éppen jelenleg ezt éled, akkor gondolj erre, hogy fel tudod magad szívni, és igenis be tudod bizonyítani azokat a dolgokat, hogy meg tudod csinálni, csak kicsit több energia, kitartás kell majd hozzá.